Ez a két világ áll tehát szemben egymással. Az ő globalista világuk és a miénk, a magyar jövő. Mert mi rovarevés helyett hazai kenyeret akarunk. Génmanipuláció helyett háztáji gazdaságokat, Tesco helyett hangyaszövetkezetet, a multik pénzszivattyúja helyett magyar nemzetgazdaságot, gyarmati sor helyett önellátást, vendégmunkások helyett tisztességes béreket a magyar munkavállalóknak. Mérgező akkumulátorgyárak helyett minőségi élelmiszeripart, végrehajtó maffia helyett kárpótlást a magyaroknak, korrupció helyett elszámoltatást, oligarchák helyett erős KKV-kat, Mészáros Lőrincek helyett növekvő magyar középosztályt. Az ukránok támogatása helyett magyar érdekképviseletet, propaganda helyett egészséges, gyarapodó magyarságot, Győzike helyett Vasalbertet, bevándorlás helyett határvédelmet, szivárványos zászló helyett nemzeti trikolort, helyett valódi gyermekvédelmet, identitásvesztés helyett hagyományőrzést, digitális nyomkövetés helyett készpénzvédelmet, cenzúra helyett szabadságot, politikai korrektség helyett bátor szókimondást, világkormány helyett nemzeti szuverenitást. Oltásterror helyett emberi szabadságot, a globális diktatúra helyett tehát magyar jövőt.